Ki a Fideszre szavaz, az búcsút mond Európának. Mert ha a Fidesz hatalmon marad, Európa Magyarországot kizárja a sorai közül. Ezt nem gondolom, ezt tudom. A magyar választópolgárok, akik esetleg arra gondolnak, hogy a Fideszre szavaznának, magyarázzák el az átlag olasz, vagy német, vagy francia, vagy akármilyen állampolgárnak, hogy van az, hogy az ő adópénze jön Magyarországra, azt a pénzt ez a magyar kormány ellopja, és ráadásul szembeköpi azt, aki ezt a pénzt adta neki. Mert más se csinál, csak ócsárolja azt a civilizációt, ami Nyugat-Európa, másról se beszél, hogy ez milyen rossz, milyen korrupt, milyen halálra van ítélve, másról sem beszél, mint hogy milyen nagyszerű Putyin és Erdogán és mit tudom én kicsoda, ugye, és tartja a markát. Hát erre az európai közvéleménynek egybehangzóan egy a válasza. Menjen a fenébe.